Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt az új csúcstelefonnak titulált Nothing Phone 3, ami a Phone 2-höz képest szinte mindenben fejlődött, de jóval drágább is lett nála, körülbelül 350 000-et kóstál, de megmaradtak, sőt tovább gondolták az egyedi Nothing Phone-okra jellemző funkciókat is. Például lett itt hátul egy kis LED Matrix kijelző egy érintésérzékeny gombbal. Érdekel? Nézd meg a videót, kezdjünk! A kicsomagolás is tipikus Nothing, egyedi egy lapos dobozkában van a telefon. Jobb oldalon vannak a kiegészítők, adnak egy áttetsző szilikontokot a telefon mellé, van egy USB-C-to-C kábel átlátszó végekkel, egy szokásos Nothingos SIM-kiszedőtű, valamint az új EU-s kötelező energia címke és egy kézikönyv. A telefon egy külön fakban, egy papírba van csomagolva, nálam a fehér színű jár, de van belőle egy fekete variáns is. Dizájnban a Nothing Phone-ok azok mindig is egyedit hoztak, és most is ugyanez volt a recept, bár egy kicsit azért csavartak rajta. Eltűntek az ikonikus Glyph ledek, helyette lett egy Glyph Matrix kijelző, aminek ráadásul van egy érintés és nyomás érzékeny kezelőgombja is itt a hátlapon. Megmaradt az átlátszó hátlapi dizájn is, és lett egy plusz kamera az előtthöz képest, egy telefotó. Na de ez a kamera elrendezés, hát elég érdekes, semmi szimmetria. Szerintem ez egy olyan dizájn, hogy valaki imádni fogja, valaki meg utálni. Tettem egyébként ki róla egy szavazást Instán, és az érdekes opció nyert szerintetek. Na de, vissza a telefonra, a kamerák között van még egy kis piros pötty, az egy LED, ami villog, hogyha éppen videózol a készülékkel. A dizájnról kb. Ennyi mondható el, anyaghasználat terén pedig alumínium kerettel, elő Gorilla Glass 7i, hátul pedig Gorilla Glass Victus üveggel találkozunk, védelem terén pedig IP54-ről IP68-ra ugrottunk, tehát most már teljesen vízálló. Kézben fogni, megérinteni, abszolút prémium érzete van, és nincsen semmilyen másik telefon hasonló külsővel, szóval egyedinek mindenképpen egyedi. Szemből nézve egy 6,67 incses kijelzőt találunk, technológiáját tekintve pedig AMOLED. A felbontás nőtt, 460 pixel per incses képpont sűrűséggel, a megjelenítés az tűpontos. A képfrissítés maximum 120 Hz, a csúcsfényerő pedig 4500 nit kis felületen, teljes kijelzőn pedig 1600 nitet tud, azaz napsütésben is tökéletesen leolvasható. Van 10 bites színmélység és HDR10+, valamint Always On Display is. A tartalom gyönyörű rajta, nem tudok belekötni, tök mindegy, hogy mit nézünk rajta, és a kávák is nagyon keskenyek, így egyszerűen jó ránézni, szuper ez a panel. Egy dologban viszont visszalépett, ez már nem LTPO, így 60 Hz alá nem megy, ez egyébként egy érdekes döntés a Nothing 2-höz képest. A kijelző alá van építve az optikai ujjlenyomatolvasó szenzor, ez jól és gyorsan működik, gyorsan felold, és a pontosságával sincsen gond. A hangzás pedig természetesen sztereórendszer, és ez is jól sikerült, hangos és tiszta is, némi basszus is van, korrekt ezen a szinten. Hardveres felhozatal alapján nem lehet igazi csúcstelefonnak nevezni, ez egy polccal azok alatt van. A rendszerchip egy friss Snapdragon 8S Gen 4, tárhely és RAM opció szempontjából pedig 12/256-os az alap és 16/512-es a nagyobb változat. Ez egy eléggé erős felső kategóriás felhozatal, szóval elvárható a villámgyors és sima működés, ami adott is. Benchmarkokon magas számokat kapunk, de a Snapdragon 8 Elite-től azért nagy a lemaradása. Stressztesztet viszont nem lehetett rajta lefuttatni, vagyis hát nem futott végig. Nem tudom, hogy milyen hűtés van benne, de elvérzik a 3D Mark Wildlife stressztesten. A telefon közben tűzforró lesz és kikapcsol, ilyet nem mostanában láttam. A játékokhoz viszont ez a hardware egyébként tökéletesen elegendő, mindent futtat maximális beállításokon akadásmentesen, így játszani bátran lehet vele bármivel, de egy félórás játék után már azért eléggé átmelegszik a telefon, viszont normál használat vagy amúgy játék közben nem találkoztam túlmelegedés problémával. Adatkommunikáció téren abszolút naprakész, van 2 nanoSIM slot, de van eSIM lehetőség is. Bluetooth-ból támogatja már a 6.0-át is, Wi-Fi-ből pedig a 7-es szabványt is ismeri, szóval elég jövőálló felhozatalt kapunk. A térerő, a hívásminőség, valamint a GPS, az pedig tökéletes volt a teszt során. Szoftverből Nothing OS 3.5-tel jelent meg Android 15 alapokon.
5 év fő Android verzió és 7 év biztonsági frissítést ad mellé a Nothing, ami remek vállalás. A Nothing OS külseje nekem továbbra is nagyon tetszik, szeretem ezt a fekete-fehér pontmátrixos stílust, és tetszenek az egyedi Nothingos widgetek is. Maga a felület gyors, stabil és elég jól személyre szabható, de akár a gyári Google design is előhozható, hogyha a Nothing féle stílus nem tetszik. Multitasking természetesen adott, van osztott kép, vagy lebegő ablak lehetőség is. A glyph ledek eltűntek a hátlapon, helyette lett a glyph matrix kijelző, ami személyre szabható, tud többféle információt megjeleníteni, stoppert futtatni, hívást kijelezni, de játékok is vannak rajta, mint például kőpapírolló, üvegezés és hasonlók. A hátlapon található érintésérzékeny felülettel lehet kezelni ezt a kijelzőt. Hát egyedinek egyedi, de hasznosnak azért nem feltétlen mondanám, de ti mit gondoltok róla? Aztán van az Essential Space Hub, ami a lezáró alatti gomb megnyomásával érhető el. Ez elvileg segít a napi feladatokat optimalizálni az AI segítségével. A gomb megnyomásával, hosszannyomásával vagy dupla klikkel különböző feladatokat hajt végre, screenshotot készít, jegyzetet írhatsz alá, vagy akár hangjegyzetet is készíthetsz, amit utána leíratoz. Ide bekerülnek a napi teendőid, ami kipipálható, kicsit hasonló a Samsung-féle Now Briefhez, de amúgy mégiscsak más. Ötletnek jó, de a megvalósítás az nem. A gomb nem testre szabható, és állandóan véletlen megnyomom, ahogy megfogom a telefont, ami nagyon idegesítő. De ettől eltekintve a Nothing OS egy nagyon-nagyon jó rendszer, egyedi és hosszan támogatott, és folyamatosan érkeznek rá új funkciók, úgyhogy tényleg dolgoznak rajta a háttérben a szoftveres élményen. Akkumulátorból egy 5150 mAh-órás új szilícium-szén technológiás egységet szereltek a készülékbe. Az üzemidő körülbelül másfél napos egy normál használatot feltételezve. A PCMark üzemidőteszten egészen jól szerepelt, úgy néz ki, hogy jól van optimalizálva a rendszer, több ennél nagyobb kapacitású telefont is lenyomott. Töltés szempontjából 65 watttal lehet etetni vezetékesen, ekkor kerek 1 órás a töltési idő. Van 15 wattos vezeték nélküli töltés is, 7,5 wattos visszatöltés az USB-C porton keresztül, vagy 5 wattos vezeték nélküli visszatöltés is van a hátlapról. Aksi és töltés terén több mint korrekt ez a készülék. Kamerák szempontjából is hozza a telefon azt, amit a többi aspektusból is, felső kategóriás, de nem csúcskomponensek. 50 megapixeles kamerák sora van a telefonon, az elsődleges, az ultraszéles, a telefotó és a selfie is ekkora felbontást kapott. A kamera app az pedig gyors, jól használható, vannak extra módok, különféle bekonfigurált fotostílusok, és van Pro mód is, nyers fotókészítési lehetőséggel. Na de nézzük a képeket. Az elsődleges nagyon jó fotókat készít, a színek szép természetesek, jók a részletek is, remek a dinamika tartomány is. Van kétszeres szenzorzoom is, a képek úgyis teljesen rendben vannak. Ránézésre nagyon egyben vannak ezek a fotók, itt is egy kicsit csak az érezhető, hogy igen, egy picit az igazi csúcstelefonok alatt van. Az ultraszélesek 50 megapixelben általában elég jók szoktak lenni, itt ahhoz képest szó-szó. A színek és a dinamika rendben van, és a részletesség is egész jó, de egy kicsit lágyabbak a fotók, mint elvárnám, főleg a képek széleinél egy kicsit elmosodottak. No meg egy ilyen ultraszéles mellé dukálna egy autofókusz is, ami itt nincsen. A telefotó újdonság és papíron elég erős, egyébként a Samsung szállítja. A színek és a dinamika itt is nagyon jók, igaz, a színek egy kicsit melegebbek, egy kicsit eltérnek a másik kettőtől, de a kép élessége terén is elmarad a csúcstelefonok telefotóképeitől, de összességében nagyon szép képeket csinál, és ez a 6-szoros nagyításra is igaz, a digitális zoom csak egy picit ront a kép élességén és a részletességén. Ennek viszont van autofókusza is, így elég jó makrók készíthetők vele. Portré módban az elsődlegest 1- és 2-szeres, telefotót 3- és 4-szeres nagyításban használja. Mindegyik nagyon jó, mind a tárgy, mind az elválasztás, mind a háttér nagyon jó, minőségi képek készíthetők vele, de egy kicsit eltérő a színkezelés a két kameránál. A selfie-ben sem csalódtam, remek, részletes fotókat készít, kiváló dinamika tartomány mellett. Nézzük az esti képeket. Sötétben továbbra is jó az elsődleges,
Nagyon kevés a zaj, a részletek jók, a színek és a dinamika is ott van a szeren, remek fotókat tud készíteni. Az ultraszéles is egész ügyes éjszaka, nem csúcsképek, de az átlagnál jobbak, sokkal részlet és remek a dinamika. A látság viszont néha éjszaka is visszaköszön. A telefotó alapvetően nagyon ügyes, mind részletesség, mind élesség, mind zajkezelés és színek tekintetében is, de minthogyha egy kicsit alulexponáltak lennének a képek, sötétebbek, mint elvárnám, igaz, hogyha nyers fotót készítesz, ezen utólag azért lehet javítani. Videózni pedig az összes kamerával lehet 4K 60 képkockával. A kamerák között lehet váltani is a felvétel közben. A felvétel minősége mind a három kamera esetén jó, az elsődleges remek, a dinamika és a részletek és a színek is nagyon jók. Az ultraszéles is meglehetősen jó, annyi, hogy itt kevésbé éles a felvétel, de egy ultraszélestől jónak számít. És a telefotó is nagyon rendben van, de kicsit ez is kevésbé éles, mint az elsődlegesé, és van minimális képzaj is. A képstabilizálás az remek, séta közben nagyon jól kisimítja a mozgásokat. Éjszaka ugyanígy jól teljesít mind a három, az elsődleges nagyon jó, sok részlettel és kevés zajjal. Az ultraszéles és a telefotó is használható, ezek azért zajosabbak és lágyabbak az elsődlegesnél, de a dinamika és a részletek is rendben vannak. Igazából videózni ebben a 350 000-es kategóriában elég jól tud ez a telefon is. Nézzük meg az összegzést, ami pozitív is, meg nem is. Ez egy teljesen jó, kiegyensúlyozott telefon. Minőségi dolog, jó kézben tartani, és minden szempontból hozza a kötelezően jó szintet. Kijelző, hardware, adatkapcsolat, üzemidő, töltés, kamerák, azok mind hozzák a kötelezőt. Ami egy kis extrát ad hozzá, az a remek szoftver, no meg ugye a teljesen egyedi külső. Alapvetően az van vele, hogy mindenből jót ad, de egy kicsit mindenből kevesebbet, mint a legjobbak. Ami viszont negatívum, az az ár, körülbelül 350 000 forint. Körülbelül ennyiért lehet venni egy OnePlus 13-at is, ugye egy Google Pixel 9 Pro XL-t, de nagyjából körül lehet venni egy Galaxy S25 Plus-t is, és azok a telefonok, azok az egyediségen kívül mindenből többet adnak. Szóval ennyiért csak akkor éri meg, hogyha az ember kifejezetten ezt a márkát keresi, és abból a legjobbat akarja, vagy tényleg nagyon bejön neki ez az egész egyedi Nothing vibe. De ahhoz, hogy őszintén ajánlani tudjam, ahhoz körülbelül egy 280-300 ezeres árcímke dukálna hozzá. Ti mit gondoltok a Nothing Phone 3-ról? Tetszik? Vagy utáljátok? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen a figyelmet, viszlát a következő videóban, ciao.